barátai, napról napra új kalandra indulj hát és gyere most te is, merítsen Franklin. Ős barátai, napról napra új kalandra indulj hát és gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra új kalandra indulj hát, gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra új kalandra indulj hát, és gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra új kalandra indulj hát, és gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai. Napról napra új kalandra indulj hát, gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra új kaland, indulj hát és gyere most te is, mert itt jön Franklin. Ős barátai, napról napra új kaland, csak mondom a Franklinnek a dalát. Nem, mondom, mit rajzol? Anya, nem szabad megnézni, jó? Jó. Jó, csak Videózni szabad, és kifejezni, de megnézni a rajzot nem. Hé! Hát azt mondtad, videózni lehet. Jó. Jó, csak úgy, hogy azért a rajzot ne figyeljet, hogy rám videózni. Hát rád videózok. Változatosság kedvére fog merülni az elem. Mit keresel a nagy sebbel lobba? Nem keresem csendben. Hát valami, mondom sebbel lobbal, mit keresel annyira? Még egy albetű. Igen? Aha. Nincsen? Aha, nincsen albetű. Ne őri. De mit csináltak vele? Hát miért nem ők jöttek, már nem azért? Nem jó. Tessék. Ez Értem. nem albetű. De ki lehet, a V betű, de ki lehet nevezni A-nak is. Hát most látod, hogy egyszerűen nincs másik. De egyetlen egy A betű van meg. Igen, egyetlen egy albetű van. De volt több, nem? Nem tudom. De. Hát akkor kislányom ennyi, meg egy Bambi. És nem tudom kirakni az anya meg az apám. Hát nem. Akkor le kell rajzolni. Akkor rajzolva. Indulj hát, és gyere most te is, Indult az mert autó? itt jön Franklin. Tegnap Ős barátai, napról napra új kaland, indulj hát, és gyere most te is, itt jön Franklin. Melyik virág a kakuktojás? A középső. Igen.
Szalagra, új kalandra, új Legalább felhívne úton. 17 percet beszéltünk. Anya, melyik virág a kakuktojás? A piros. Igen. Mert a másik kettő kék. Nagyon ügyes volt. Mit kell ezen videózni? A szobádat videózom. Én már csináltam az egész lakásról egy videót. Tényleg? Aha, csak nem tudom, hogy hol. Hát akkor biztos ezen van. Nem, szerintem az anya telefonján. Ja, hát Az anya telefonján.